sérülése Rivasnak, Bordisszónak. Közben nézzük Stankovics beadását, Cambiasso jön a másik oldalon, lekezeli a labdát, nem lövi, most lövi rá, kijön a kapusról, és ott az Inter vezető gólja. A harmadik percben Hernán Crespo szerzi. Szurkoló a Bentególiban, mint amennyi Chievo szimpatizáns. Óriásit hibázott Sorrentino. Nem tudta fogni a labdát, és ráadásul előre pattant ki róla. A védőket is meglepte, hogy a kapusok ennyire szerencsétlen volt a kapu előterében. Zlatan Ibrahimovic a maga 21 találatával, és Julio César húzza le a labdát. Yepes jött elő, de rajta kívül senki nem reklamál. Cordobával ütközött, de Inter játékostól nem kapott volna ennél pontosabb labdát. Balotelli meghúzza, leviszi az alapvonal felé, be is tudja adni a labdát, megint rossz helyre üti a kapus. Óriási szerencséje volt a Chievónak. A Balotelli által beküldött labdát a lehető legrosszabb helyre tenyerelte ki. Ez meg egy óriási mentés. Figo lövését, Frey, Cavani. Pellissier emelkedik, Julio César. Érők a Barcelona, Real Madrid, Manchester United, hát igazából a tőkeerős és rendkívül tőkeképes csapatok. Marcolini, de nagy gólt szerzett! Pergős volt Mourinho csapatának a játéka egy jó 15 percen keresztül, most nagyon leállt. És ballal, hiába van becsúszó, vetődő játékos, el tudja lőni Marcolini. Próbálja Stankovics blokkolni a lövést. Óriási gól volt. Kicsit furcsa lenne az, hogy este derülne az ki, hogy az Inter bajnok. Ott a csúsztatás, és épp hogy mellé megy. Cordobát tudta megelőzni a levegőben, és ez, hogyha egy picit beljebb megy, Julio Césartól be is ment volna. Cambiasso elé hullik, egy picit visszafelé is pörgött a labda, így még jobb lett Cambiassónak, gólhelyzetben Cambiasso, Balotelli, Frey másodszor is beláll a lövésbe, aztán Figo, ezzel felsz az Inter előtt. Zanetti indítása, pontos, Cambiasso visszakapja Crespótól sarokkal, és aztán Balotelli lövése elsőre és másodszorra is elakadt Freyben. Yepes gyönyörűen kipasszolta a két Inter játékos. Gyakorlatilag már Cambiasso is testtel tette tovább a labdát. Muntari, Balotelli rálövi a labdát, és őrületesen nagy gólt szerez. Áll, és nehezen fogja fel magában, és dolgozza fel magában, ami most történt. Chievo Inter 1-2. Hátralép Balotelli. Óriási gól. Amolyan Ibrahimovicot is megszégyenítő találat volt ez. Mantovani nem lépett oda, nem volt kellőképpen határozott, nem tudott beleállni a Bogdani. Mantovani. Ez nagyon jó labda, Luciano, 2-2. Hihetetlen, hogy mit csinált az... Érdemes ezt az egészet megnézni, pocsék védekezés az Inter részéről. Nem tudom, a láthatatlan ember szerepkörében tűnt fel az Inter számára ott Luciano. Zanetti. Még mindig Zanetti, és még mindig Zanetti, és még mindig Zanetti, aztán Sorrentino. Ez igen, komolyan Javier Zanettit, a Chievo játékosa. 4 játékos mellett vitt el így aztán a védelemből a középpályára.